Sziasztok gyerekek! Megint találtam egy érdekes cikket a neten. Arról szól, hogy Amerikában van egy egyház, az elsőszülött egyháza a neve, és hát az egyház azzal került az érdeklődés homlokterébe, hogy ők elvetik a modern orvoslást, és minden betegséget a hit és az ima segítségével akarnak gyógyítani. És hát ez egy szép és jámbor elgondolás, csak arról feledkeznek el, hogy a Jóisten a modern orvoslásban is ugyanúgy benne van, mint ahogy a fában, a virágban, és minden egyes, a világ minden egyes atomjában és minden egyes gondolati rezdülésében. Ezért a modern orvoslást teljesen elvetni, hát egy kicsit csacska dolog. A másik, hogy ugye hát sajnos tragédiák is történtek a gyülekezetükben, mert többen ugye, meghaltak az imájuk ellenére, és ők ezen nem gondolkodtak el. A szóvivőjük azonban hát védte a gyülekezet hitvallását, és azt mondta, hogy mi mindent Isten segítségével akarunk megoldani, Isten segítségében bízunk, hiszünk abban, hogy Isten megóv minket a betegségektől és meggyógyít minket. Na most ennek a hitvallásnak az első része az egy csodálatos jó dolog, hogy mindent Isten segítségével vélnek megoldani, hiszen ugye veréb nem eshet le a fáról, atyám tudta nélkül, mondta Jézus, tehát Isten akarata ellenére semmit nem lehet tenni, és semmi nem történhet meg. Ugyanakkor ugye csacskaság a Jóistent lekorlátozni akármilyen módon, akár egy emberre, vagy emberek csoportjára, vagy szertartásokra, vagy az Istennel való bármilyen kapcsolatra korlátozni a Jóisten hatását a mi életünkre. Tehát ez az egyik tévedés, hogy ők azt hiszik, hogy hát az modern orvostudomány az ördögtől való, és az nem Istentől való. A másik tévedés az, hogy ha figyelmesen elolvassuk Jézus szavait, azt mondta, hogy Isten felhozza napját jóra, rosszra egyaránt, és esőjével enyhet ad igaznak és hamisnak. Hogyha ennek a mondatnak a jelentőségébe belegondolunk, akkor legyen az bármilyen rossz, ha betegek vagyunk, én, hogy ezzel a gyógyíthatatlan betegséggel, a Bechterew-kórral, aztán most még meg is vagyok fázva, hogy legyen bármilyen kellemetlen a betegség, de tavaly októberben még kellemetlenebb pokoljárása volt. Legyen bármilyen rossz a betegség, az Isten szemében nem olyan, hogy elutasítandó, és egy akarata ellen való dolog. Na most az igazi bökkenő az egész hitvallásban és az okoskodásban, hogy ők azt gondolják, hogy Isten megóv minket a betegségektől és meggyógyít minket. Még ez is nagyon jó, ez is egy csodálatos gondolat, csak sajnos nem az a betegség, amit mi annak tartunk, nem az a betegség, hogy nekem görbe a láb, hátam fájnak az izületeim, sántikálok, köhögök, folyik az orrom, és a hasam fáj, vagy bár emésztési problémáim vannak, hanem a betegségünk az, hogy ettünk a jó és a rossz elkülönítésének a fájáról a paradicsomban. Mindnyájan Ádámok és Évák vagyunk. Eltávolodtunk Istentől, elkóboroltak a bárányok, a tékozló fiú kikérte a jussát, és ugye elment kirándulni, vagy szerencsét próbálni. Elgurult az asszony pénztárcájából a 10 pénz, és ugye a 10-et keresi az asszony, a jó pásztor újból egybegyűjti a bárányait, és
ezek a betegségek, amik gyötörnek minket az életünkben, és hát való igaz, nagyon sok kellemetlenséget okoznak, pont ezek a gyógyszerek, hogy kigyógyítsák a lelkünket, a szellemünket, az Istentől való eltávolodottság békjójából és betegségéből. Tehát igaz, hogy a Jóisten meggyógyít minket, de pont a betegségekkel és nem a betegségekből. És hogyha a Jóisten úgy látja jónak, hogy valakiről eljött az ideje, hogy meggyógyuljon, akár ima hatására, akár gyógynövényfőzetek hatására, akár úgy, hogy egy orvos fölvágja a hasát és összevarja a sebet, vagy kivágja a tumort, akkor az ember meggyógyul, és orvosok is vannak, akik műtét előtt imádkoznak, és összeteszik a kezüket, és kérik, hogy Jóisten segítse őket. Amikor a fogamat húzták, ugye a barátom, fogorvos barátom, akkor az asszisztens nő imádkozott közben, hogy ugye jól sikerüljön a foghúzás. Tehát nagyon sokféle módja van annak, hogy a Jóisten hasonl a mi életünkre, de az alapgondolat az, hogy ugye a fizikai betegség az a gyógyszer, és az a gyógymód, azzal gyógyítja a lelkünket. Hát így álljunk hozzá, gyerekek. Sziasztok, hello!